Jó estét! Jó napot! Jó napot kívánok mindenkinek, aki megjelent a mai nyílt testületülésen, amelyre tisztelettel megköszönöm az érdeklődést, és tisztelettel köszöntöm a képviselőtársaimat. A kiküldött napirendi pontokat kiküldtük, és a napirendi pontok kiegészítőjeként arra kértem a médián keresztül, elsősorban nyilván ez az újságra vonatkozik, de a nyomtatott sajtó mellett az elektronikus sajtóban is, hogy fussanak be hozzánk megkeresések, kérdések. Ezek elég szép számmal, és előre meg is köszönöm, ezek elég szép számmal be is futottak. Az én részemről, amelyik majd engem fog illetni, azokra fogok is válaszolni. Én ezennel ezt a képviselő úr. Napirend előtt módosítási javaslatot szeretnék tenni a napirendről. Esetleg Köszönöm, hallható vagyok. Köszönöm a szót, polgármester úr. Vörös Lászlóval egy közös indítványt szeretnénk napirendre venni, 6-os napirendi pontként. Kérlek László adta a képviselő uraknak, a polgármester úrnak, Erzsébet úrnak az indítványt. Ebben az indítványban indítványozzuk egy vizsgálóbizottság felállítását, ugyanis a rendelkezésünkre álló információk alapján a Szerb és a Veresházi utca pályázati útfelújítására 9.772.550 forint visszafizetési kötelezettség keletkezett idei évben, és novemberben kiderült, hogy a töltőóvoda és bölcsődére is 7.357.100 forinttal kevesebb normatívára jogosult végül az intézmény. Megoszlik ebben a testületben annak az a vélemény, hogy ez végül is kinek a felelőssége. Van, aki azt mondja, az előző vezetésé, más pedig Hódó Imre polgármester mulasztása, felkészületlensége okol. Szóval ez annak önnek betudható, polgármester úr. Vörös Lászlóval azért azt javasoljuk, hogy ezt vizsgáljuk felül ennek megfelelő szakmai keretei között. Egy 5 tagú vizsgálóbizottságot javaslunk, a tagok lennének 3 képviselő, 2 külsős tag. A képviselőtagok Dunai József lenne, Vörös László, illetve dr. Binszki Oliver személyem. Külsős tagoknak Macelkányi Mió Editot és Szentesi Nagy Editet javasoljuk, a bizottság elnöke lennék. Meg szeretnénk vizsgálni, hogy ez az összesen 17.129.650 forintos kár 2023-ban miért keletkezett. Véleményt alkotnánk a felelős döntéshozó személyéről, meg felmérnénk a kárt előidéző mulasztásokat, javaslatot fogalmaznánk meg a kártérítésre vonatkozóan. Ezt az ügyet én úgy gondolom minden Újszentillán támogató, az Újszentillán érdekeit előtérbe helyező képviselőnek érdeke, hogy ezekre a kérdésekre választ kapjunk, vegyük fel azt a napirendi pontot, 6-ként, beszéljünk erről, röviden és tömören, és ezt kérem, hogy ezt külön, ezt a közös indítványunkat erről szavazzunk legelőször a napirend elfogadása előtt. Köszönöm szépen! Képviselő, nagyon szépen köszönöm a napirend előtti hozzászólást. Én nem kívánom véleményezni, megkérdezem a tisztelt képviselő testületi tagokat, akik jelen vannak, megállapítom egyébként, hogy határozatképesek vagyunk. Jegyzőkönyvvezetést a Reni végzi, jegyzőasszony pedig még hozzásegít. Aki a napirendre vonás ellen szavaz, azt kérem, hogy készfel, hogy napirendre vegyük, aki azzal lesz, azt kérem, készfeltartásra erősítse meg. Ellene.
Nyilván 2. Nagyon szépen köszönöm a felajánlóknak. Nem veszük napirendre a képviselő úrnak a javaslatát. Szeretném megjegyezni, hogy van már egy vizsgálóbizottság, amely januárban ki fogja dolgozni a saját véleményét, ugye önök majd arról fognak kapni folyamatosan egy tájékoztatást. Aki küldött napirendi pontokat... Napirend előtt szeretném. Tessék. Képviselő, önél szó. Csak a napirend előtt azt szeretném megemlíteni, hogy az ugyan örökletes, hogy a településünkön újra működik a Szent Iváni Napló című újság, és nagyon jó minőségben, már hogy a papír minősége és a színessége nagyon szép, viszont én azt szeretném kérni, hogy ezt az újságot közcélokra és közérdekű és a falut érdeklő fontos dolgokra használjuk, ne pedig politikai célokra, ugyanis ez a lap, ami havonta megjelenik, ez nem Bodó Imre finanszírozásában jelenik meg, hanem ez az önkormányzat, vagy az önkormányzat lapja, amit a helyi adófizetők fizetnek. Tehát az, hogy többek között az én adóforintjaimból olyan megszólalások, olyan cikkecskék szerepelnek itt, hogy Bénszky és Vörös nem jelent meg és nem szavazott. Bénszky és Vörös nem jelent meg és nem szavazott, csak 5-en támogatták a tanulókat. Holott az összes olyan bizottsági ülésen is meg szoktam jelenni, ahol egyébként nem vagyok tag. Szívvel, lélekkel végzem a munkámat, és olyan kontextusban vagyok feltüntetve ebben az önkormányzati lapban, hogy én nem támogatom sem a tűzifa, a rászorulókat a tűzifa kiosztásában, valamint a Bursa Hungarika ösztöndíj pályázat tanulóit sem. Én akkor önöknek egyébként a november 28-ai testületi ülésen én jeleztem, hogy ezzel talán el vagyunk egy kicsit maradva, és akkor azt a választ kaptuk, hogy valamikor a hónap elején meg lesz tartva ez a testületi ülés. Én önöknek elküldtem, hogy előre tervezett orvosi vizsgálaton kell részt vegyek, ezért nem tudok jelenni. Ennek ellenére olyan kontextusban vagyok feltüntetve a képviselőtársammal együtt ebben az újságban, ami azt gondolom, hogy vérlázító. Azt még talán el tudnám nézni polgármester úrnak, hogyha a saját neve, a saját pénzén megjelentetett újságban szerepelnének ilyen információk, bár azt is meglepőnek tartanám, hiszen egy magát konzervatívnak és kereszténynek gondoló vagy tartó embertől, ez azt gondolom, hogy egy kicsit akkor is sok volna. Így viszont arra kérem polgármester urat, hogy az önkormányzat lapjain és hasábjain ne jelentessen meg politikai lejárató cikkeket, és arra használja ezt az újságot, amire az való. Tehát nem szeretném, hogyha az elkövetkezendő időszakban, a kampány időszaka alatt ön ilyen célokra használna az újságot az Újszent Iváni adófizetők pénzén. Köszönöm szépen. Képviselő. Nagyon szépen köszönöm ezt a tapsot, képviselőnek nagyon szépen köszönöm velős személyemnek intézett, Kati, foglalj csak egy nyugodtan, gyere itt előre, ezt a velős felvezetését. Én szeretném a teremben nagy örömmel és kiemelt figyelemmel köszönteni Szeged megyei jogú város televíziós stábját, aki ugye Szeged megyei jogú városnak a közpénzéből van jelen, és Újszent Iván irányában nagyon sokat érdeklődik. Egyébként köszöntöm szintén ő rajtuk keresztül a Szeged.hu-nak az újságíróit, akik szintén hatalmas élményeket szereznek Újszent Iván közéletéből. Teljesen természetes és teljesen véletlen egyébként, hogy mindkét képviselőtársam, legyen az a Bénszky képviselő, vagy legyen az épp a Vörös László képviselő Újszent Iván város alkalmazásában van, tehát tiszta szívből köszöntöm őket, és egyébként a magam részéről örülök, hogy forgatnak, és a magam részéről nagyon örülök, hogy újságcikkekben, internetes felületen számolnak be Újszent Iván közéletéről, és természetesen egy picit mindig fényezik a Szeged megyei jogú város mindkét alkalmazottját. Ami pedig még a hozzászólásokban egy nagyon picit személyes, ott azért a tisztelt jelenlévők kedvéért, és akik majd a médián keresztül figyelnek bennünket, szeretném megemlíteni, hogy a saját pénzemből végigvittem egy kampányt tavaly nyáron, amit valakik tönkretettek, lefestettek és gyakorlatilag lenullázták. Na most ez a nem. Én értem, hogy ez nem tetszik,
de mivel tudjuk azt, hogy Szeged megyei jogú város miatt összeférhetetlenséget jelentett be az egyik nyomozó hatóság, ezért én arra szeretném kérni a tisztelt jelenlévő képviselőtársamat, én nagyon barátilag kérem őket, hogy járuljanak nyugodtan a Cségát Lászlóhoz, nyugodtan mondjanak véleményt. Mi csak azt írtuk le, és az újságíró kollégám csak azt írta, ami a valós. Hát aki nem jön el, az nyilván nem tud szavazni, aki nem tud szavazni, nyilván nem támogatja. Ennyi. Köszönöm szépen az észrevételt. Elnézést, még egy dolgot akkor ide. Nem adtam szót. Ez az igazsághoz hozzátartozik. Én nem vettem magamnak a bátorságot ahhoz, hogy mondjuk Tarjánné Piroska nem jelent meg pont azon a testületi ülésen, ahol az iskoláról szavaztunk. Ennek ellenére nem gondolom, hogy ő ne támogatta volna az iskola alapítást. Gondolom méltányolható oka volt annak, hogy nem tudott azon a testületi ülésen részt venni. Valamint polgármester úr, ön a február 28-ai testületi ülésről hiányzott, amikor pont arról döntöttünk, hogy az Újszenti Vár közterületi világítását felújítjuk. Akkor ezek szerint ön nem támogatta azt a kezdeményezést, amit egyébként a saját maga által is a legjobbnak gondolt intézkedése volt. Ne ferdítsük az igazságot, mert ezt abszolút méltánytalannak és fölháborítónak tartom. Köszönöm. Kedves képviselő úr, tisztelt Vörös László barátom, én szeretnélek arra megkérni téged itt a tapsolók előtt is, hogy amikor szót adok, akkor szóljál, amikor nem adok szót, akkor ne szóljál, és az a véleményem, hogy nem muszáj ennyire felhergelned magadat. Szerintem vagyunk olyan baráti kapcsolatban, különösen amikor különösen amikor tudom, hogy nevetséges, különösen amikor tipmixet adunk föl együtt egy azon helyiségben, akkor nyugodt lelkiismert ezt a egy helyiségben, azt mondom, hogy egy helyiségben. Hát most persze nem együtt, nem fizetünk együtt, világos legyen, de most is van neki jobbázvádra, tehát semmi probléma nincs. Jó lett a fotó? Köszönöm szépen. Hogy jön ez ide? Hát most azért, mert... Ugyanígy, mert 4:02-kor kezdtétek az ülést, bocsánat. 4:02-kor az egy hely. Igen, nem adtál szót. Nem is kérek soha tőle. Nem is kell. Aki a napirendi pontokkal egyetért, én egy módosítót fogok föltenni, és először kérem majd erről a módosítóról a szavazást. Az 5-ös napirendi pont, a jegyzőasszony arról tájékoztatott, hogy a hozzánk bejött, Újszentvel község önkormányzata az bejött vételi javaslat, amelyet ugye mi vásárlási szándékkal kell, hogy megerősítsünk. Vételi javaslatra többféle vélemény fogalmazódott meg, ezért én ezt a napirendi pontot akként kívánom módosítani, hogy most jelen pillanatban nem a vétel mellett voksolunk, hanem amellett voksolunk, hogy a napirend marad, a vételi szándékot, amit nekünk felajánlnak, felajánlási szándékot, azt befogadjuk, és a következő hetekben ez megvizsgálásra kerül. Látva azt, hogy közben ugye egy értékbecslés is elkészült. Tehát ennyi módosítással, én most a módosítást szeretném megszavaztatni az 5-ös napirendi pontról, aki magával az általam beterjesztett napirendi ponttal és annak a módosítással egyetért, azt kérem, hogy készfeltartás erősítse meg. Most a módosítást, igen. Igen. Tehát ez most külön csak a módosítások. 5 igen, ellene. Bocsánat, kérek. Elnézést kérek a két képviselőtársamtól. 7 igen szavazattal a módosítást elfogadok, így viszont fel tudom tenni a napirendi pontokat egyben. Aki a kiküldött napirendi pontokkal egyetért, az kérem készfeltartás erősítse meg. Megállapítom, hogy jelenleg a képviselők egyöntetlen elfogadták. Köszönöm szépen. Első napirendi pont, sőt a második és a harmadik is, Tölgyfa bölcsőde, óvoda és bölcsőde. Az első napirendi pont a szervezeti és működési szabályzat. Hozzáteszem, törvényi módosításokat kell kötelező jellege minden önkormányzatnak átvezetni. Zoli, mint bizottsági elnök tárgyalt, tehát ő volt a vélemény. Tárgyaltuk, így van, mind a 3 kérdésben igen válasz született. Most csak az elsőről. Az elsőnél igen válasz született. Jó, akkor azt most tovább megyünk. Van-e az első napirendi ponthoz, amely a szervezet és működési szabályzat átvezetése napirendi pontban megy? Van-e a képviselőtársainknak hozzáfűzni valami? Hozzáteszem, törvényi kötelezettség, tehát igazából nekünk ezt el kell fogadni. Van. Képviselő úr, parancsolj, melyikötök először?
Laci parancsolj. Annyi volt az észrevételem, hogy mind a három dokumentum egyébként az elkövetkezendő 2 napirendi pontban is. A dokumentum eleje tartalmazza azt, hogy 2024. év, és akkor itt azt kértem, hogy módosítsunk annyiban, hogy 2024. január 1-től hatályos, ugyanis egyik dokumentum sem adott évre szól, hanem vagy vissza vagy módosítási szól, tehát úgy nem állja meg a helyét az elején a dokumentum, hogy 2024, úgy igen, hogy 2024. január 1-től. Ennyi csak. Igen. Pontosan ezt nem tudom kiegészíteni. Nem csak az, hogy jelenleg Ugyanezt szerettem volna elmondani. A kiegészítés az piroska parancsolj. Pontosítsuk, hogy nem véletlen került oda, tehát benne van a dokumentum, hogy 24-en már hatályos. Igen, csak az elején. Hát most nem mindegy, hogy elején vagy a végén, tehát én úgy gondolom, hogy ez De lényegtelen. most beleveszünk, akkor lehet. Tehát benne van az anyag. Jó, rendben. Van-e más hozzáfűzni való a képviselőnek a mondatait, azt kérem jegyzőkönyvet, és természetesen ez a módosítások elfogadni. Amelyben nincs én felteszem szavazásra, akkor az első napirendi pontot a tölgyfavoda és bölcsőde szervezet és működési szabályzat törvény elejénél foglalt átvezetésével egyetért kérem készülettartás erősíteni. Megállapítom, hogy 2 igen szavazattal az első napirendi pontot elfogadtuk. Második napirendi pont szintén tölgyfavoda és bölcsőde, ez viszont a házi rendje. Zoli ezt is tárgyaltál. Természetesen tárgyaltuk, így van, és jóváhagyásra javasoljuk. Itt van-e valami észrevétel? Ugyanez, mint az előző, meg pontosan ez a dátum. Rendben. Piroska? Ebben is benne van, 24-en érvényes. Rendben van, köszönöm szépen. Aki a második napirendi pontot, amely a törvény erejénél szól, és az elfogadását, illetve az átvezetést javasolja a program elfogadására, azt kérem készfeltartásra erősítőben. Jegyzőkönyvnek szeretném mondani, hogy 7 igen szavazattal elfogadtuk. 3-as napirendi pont, tölgyfavoda és bölcsőde pedagógiai programja. Zoli? Így van, tárgyaltuk, ezt is elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen, és ebben Bízki képviselő. Kérdezni szeretnék. Köszönöm. Köszönöm a szót. Ez a 3. napirendi pont az óvodáról, és a legutóbbi testületi ülés és az alapító okiratot módosítottuk. Én szeretném kérdezni, azt nem értem, hogy ha ennyit foglalkozunk az óvodával, 4 napirendi pont, akkor miért nem alakítottunk, miért szavazták le, hogy az vizsgálóbizottság megvizsgálja, hogy ez az óvoda miért kap 7.357.100 forinttal kevesebbet, egy óvoda bölcsőde pontosan. Tehát nem értem itt a tisztelt képviselőtársaim véleményét, hogyha ebben esetleg valaki tudna nekem felvilágosítást adni, ezt megköszönném. Zoli. Egyszerű. Mind a három kérdés, ami fölmerült, így gyakorlatilag jogszabályváltozások, jogszabály előírások voltak, ami szerint. És akkor olvasom, 2023 évi 52. törvény, a pedagógusok új életpályájáról 2024. január 1-től hatályos rendelkezései szerint változik. 401/2023 8.30 kormányrendelet pedagógusok új életpályájáról szóló 2023 évi 52. törvény végrehajtásáról. És akkor most jutunk el ide a házirend kötelező tartalmi eleme, az allergiás és diabéteses gyermekek ellátására vonatkozó előírások. Tehát itt nem a pénzről beszéltünk, hanem arról, hogy ezeknek a gyerekeknek milyen joguk van ott lenni azon, illetve milyen joguk van az élelmezésben. És erről szólt ez a történet. Azt mondja, hogy az adott dokumentum tartalmát érintő helyi változás esetén, és akkor visszatérünk, kezdjük az SMS-szel, és ezt tudni kell, nem az önkormányzat, hanem az óvodai SMS. Adatkezelési és iratkezelési szabályzat. A pedagógiai programot, pedagógiai tevékenység változása miatt is módosítani kellett, és visszatérve a harmadikra, a házi rendváltozásokra, új igények, esetleg módosítások, amik kialakultak. És ha gondolod, akkor még azt is elmondom, hogy kik a felelősek mindezért. Igen, parancsolj. Köszönöm a szót, tehát ez nem, a kérdésem nem ez volt, hogy ezeket miért szavazzuk meg, ha megismétlem, akkor a kérdésem az volt, hogy a képviselőtársaim azt támogatták, hogy ez az intézmény 7 millió forinttal kevesebb normatívát kap idén, tehát túlzottan erre kérem válaszoljon.
Nem tudom, mennyire tűnt föl, hogy borzasztóan eltértél az adott napirendi ponttól. Tehát nem jöttem Olivéra kérdésedet. Tehát itt a harmadik napirendi pontról beszélünk, és én köszönöm, hogy hát egyszer bele tudsz nyúlni olyan, amiről éppen beszélünk. Zoli, szépen kérlek, ne legyen magánbeszélgetés. Nem, értettem. Jó, akkor a 3-as napirendi pont, elnök úr, mi volt a javaslat? Elfogadásra javaslom. Pedagógiai program, jó. Felteszem szavazásra a jelenlévő képviselők közül a 3-as napirendi pontnál, aki elfogadja Újszent Iván Tölgyfa Óvoda és Bölcsőde 24-es pedagógiai programját, azt kérem készfeltartásra. Megállapítom, hogy 7 igen szavazattal a programot elfogadtuk. 4-es napirendi pont, önerő biztosítása a líderes pályázathoz, amely líderes pályázatról kiküldtük az anyagot, és pótkocsi, illetve fémhálós magasító, látom én köztisztasági feladatokhoz, különböző műszaki berendezések, összesen a nettó finanszírozása 4.857.750 forint, az önerő hozzá 1.619.250, ezek januártól esedékes beszerzések, illetve a technikai januári beszerzés, de az átvezetést a pályázatra vissza kell igazolnunk. Kérdezem, hogy a bizottság, pénzügyi bizottság tárgyalta, és ez olyan biztosítja az anyagos parancsot. A bizottság tárgyalta a pályázatot. Általános vélemény az volt, hogy szükséges az önkormányzatnak ezt a pályázatot beadni. Annak ellenére, hogy önerőt is kell biztosítani ahhoz, hogy ezt a pályázatot megkapjuk. A jelenlévők úgy döntöttek, hogy támogatják azt a testület részére, hogy fogadja ezt a támogatást. Kérdezem el, hogy a bizottsági tag támogatta, egyébként itt most nem beadásról van szó, ez már egy megnyert pályán, így a beszerzést kell megindítani. Támogatták a példát? Igen. Köszönöm szépen. Bízki képviselő. Köszönöm a szót, igyekszem gyorsan, 2 kérdésem lenne, sietek, mert mindjárt kezdődik a családi jóga. Az első kérdésem, ugye ezt 2023. július 31-én adtuk be. Korábban, a korábbi testület mindig döntött, ha jól emlékszem arról, hogy egy pályázatot beadtunk, a rendkívüli támogatás iránti pályázatban ez a testület is döntött erről, hogy beadjuk a pályázatot. Vörös Lászlóval többször kértük, hogy erről legyen tájékoztatás. Szeretném, hogyha a következő testületi ülésen újra elővennénk, és kapna a falu, a lakosság egy átfogó képet arról, hogy milyen pályázatokat adtunk be, mik várhatunk a jövőben. És hadd engedje meg a polgármester úr még egy kérdést, ez nagyon friss. Tegnap este jelent meg a magyar közlönyben, hogy a Szegedi Ipari Parkot 46 milliárd forintból támogatja a magyar állam. Ugye ma pedig kiderül, bejelentették, hogy hogy a kínai BYD elektromos autógyártó érkezik ide. Arról már tudtuk eddig is, hogy egy gigaberuházás érkezik a környékre. És azt szeretném megkérdezni, Újszent Iván vezetőséget, tehát a polgármester úr is célozza ez a kérdés, illetve a polgármester urat, hogy van-e valamilyen gazdaságfejlesztési elképzelés itt a faluban ezzel kapcsolatban, készültek-e tervek arra, hogy a földrajzi közelséget kihasználva valamilyen előnyt Újszent Iván is élvezzen ebből a régióban példátlan mértékű beruházástól, illetve azt is szeretnénk kérdezni, hogyha eddig semmi nem történt ezzel kapcsolatban, tehát nem készültünk fel nem is a hónap utánra, hanem a holnapra, akkor terveznek-e a jövőben ezzel kapcsolatban foglalkozni, ha igen, akkor milyen irányban? Köszönöm szépen! Képviselő, nagyon szépen köszönöm kimerítő hozzászólásodat. Líder pályázatról beszéltünk, most már eljutottunk a kínai akkumulátor, illetve autógyárnak a Szegedre költözéséig. Mivel most történt a bejelentés, természetesen Újszent Iván község önkormányzata hasonlóan minden más térségben lévő önkormányzathoz a jövőben foglalkozni fog ezzel a hatalmas beruházással, amelyhez én a kormány embereit elsősorban dicsérve magam részéről sok sikert kívánok, és örülök neki, hogy Szeged egy jó város ugyan nem tett hozzá munkaerőt, meg logisztikát, meg egyébként csak a kormány kérését teljesítette, de hát hajrá Magyarország, hajrá magyarok, élvezzük az előnyeit, pont ennyi. De nem volt napirendi pont, januárban biztos napirendi pont lesz, vagy februárban, és fogjuk beszélni. Egyébként, ha már egy picit olyan közmeghallgatásos íze is van, bár az majd ezután jön, de ezzel sincs semmi probléma, azért szeretném a tisztelt jelenlévőknek a figyelmét egy dologra felhívni. Mióta tavaly nyár óta kaptuk meg Újszent Iván községtől a bizalmat,
egyértelműen, értem én a véleményt, köszönöm szépen, egyértelműen abba az irányba megyünk, hogy az Újszentiváron működő cégek, vállalkozások, legyenek azok kis- és középvállalkozások, vagy éppen ZRT-k, RT-k, azok kiemelt figyelmet kapjanak az önkormányzat részéről. Úgyhogy képviselő úr nem hogy nyitott kapukat dönget, hanem ő maga is részt vesz ezeken a bejárásokon. Ugye ez az ominózus valamikori laktanya terület, ahova drónokat leptetünk, meg kimegyünk, meg kiabálunk, meg nem tudom, miket csinálunk. Egy a lényeg, hálá jó Istennek most már abba az irányba tudtunk elmozdulni, hogy élhetővé tudjuk tenni a falu belső részét azáltal, hogy például a Faktum is hosszú távon bizonyos munkákat ki fog oda vinni. Természetesen készülünk rá, és azt is szeretném elmondani, hogy arra is készülünk, mivel még országgyűlési képviselőként a Nemzeti Infrastruktúra Fejlesztőnél el tudtam intézni az elkerülő útnak a terv dokumentációit, még akkor Tiszasziget és Újszent-Iván tényleg közösen gondolkodott. Én remélem a jövőben is majd így lesz, mondjuk például a közoktatás területén, hogy majd egyszer összetalálkozunk. Ezek a tervek a NIF-nél természetesen megvannak és hozzáférhetők. Azt jelenti, hogy ahogy ezek a projektek elindulnak és haladnak előrébb, ezek a projektek mind leporolhatók és használhatók, de ne térjünk el a napirendi pontoktól, LEADER-ről beszélünk. A LEADER-nek a támogatói okiratát 12-én kaptuk meg. Itt jogos a képviselő úrnak a kérdése, hogy miért nem egy picit hamarabb, és a többi, és tényleg így igaz, miért nem egy picit hamarabb. Egy visszaosztásos rendszerben a Vidékfejlesztési Minisztérium pontos összeget nem tudott meghatározni, és minden települést külön értesítettek, hogy mi az, amire pontos összegszerűen be lehet adni a pályázatot. Ezek maradványpénzek, Európai Uniós, ezért december 31-ig lejáró maradványpénzek. Megtudtuk, pontosították velünk, hogy mennyi az összeg, nem csak velünk, hanem minden egyes Csongrád-Csanád vármegyei településsel, és utána ezeket a hiányzó rubrikákat ki kellett tölteni és el kellett küldeni. Addig még az önerőt sem tudtuk pontos értékben hozzárendelni. Ezeket most már látjuk, én nagyon szépen meg is köszönöm ezáltal Újszent-Iván község valamennyi képviselőjének, különösen a bizottságnak azon ténykedését, hogy segíti a líderes támogatásnak az önerő részét. Ezért én fel is teszem szavazásra, aki a napirendi ponttal egyetért, azt kérem, hogy készfeltartás erősítse meg. Megállapítom jegyzőkönyvnek, hogy a LEADER pályázathoz hozzárendelt önerőt azt 2 igen szavazattal elfogadtuk, és akkor az ominózus Kossuth utca 23-as 149/2-es helyről-számon lévő lakóházudvar hozzánk beérkezett, Újszent-Iván község önkormányzatához beérkezett felajánlások, pontosabbá tudja, az nem felajánlás, mert nem ingyenes, csak egy ajánlat megkeresésről, hogy amennyiben az önkormányzatot, Újszent-Iván községet érinti, érdekli, akkor ezt, mivel a tulajdonos ki kíván belőle szállni, igaz, hogy ez hát még csak nem is társasház, hanem igen, osztatlan közös tulajdon, de nem nincs társasházzal minősítve. Lényeg a következő, megosztási így van, megállapodás van hozzá, ami egy jogi aktus által jött létre még valamikor a kezdetén. Lényeg az, hogy én oda szeretném elvinni a gondolatokat, még azokért is, akik esetleg majd a jövőben, január elején tartandó testületülésen szerintem mindenki tételezzük, hogy lesz olyan, akiben kételj szabadul fel, hogy esetleg nem támogatná ennek az épületnek, majd későbbiekben a teljes épület kivásárlását. Szeretném felhívni az Újszent-Ivánon élőknek a figyelmét, hogy ha a történelmi könyvét átnézik Újszent-Ivánnak, akkor világosan látszik, hogy Újszent-Iván község egy 3 nemzetiségből álló település volt a történelme során világéletben, és döntő részében svábok lakták Újszent-Iván községet, és a kitelepítés után, amikor a háború utáni szakítások megindultak, nagyon sok sváb épület üresen maradt, így átalakult a belső szerkezete, lakosság belső szerkezetéről beszélek, és a svábok mellett szerbek, illetve magyarok jelen pillanatban cigány kisebbségi önkormányzat is működik, tehát ők mint 4. lába állnak most per pillanat Újszent-Iván lakosságszám összetételét. Ezért
többünknek, személy szerint elsősorban én azon gondolkodtam, hogy hogyan és miként lehet majd a gyökereinket megőrizni, azt tudva, hogy jövő év január 1-től, ugye második fél évben lesz Magyarország az Európai Unió elnöke július 1-től december 31-ig, hogyan és miként lehet a majdan kiírásra kerülő pályázatokra felkészülnünk. Én azt gondolom, már többször megfogalmazódott, bár nem ebben a körben, de más körökben még az előző vezetés idején is, hogy az örökségünk védelme, esetleg egy tájháznak a létrehozása, esetleg bármilyen más jellegű okos gondolatnak a továbbvitele, az lehet, hogy azokat a mély gyökereket, amelyek valamikor ezt a községet, és nem új Szent Iván volt ugye neve, hanem Ó Szent Iván volt a neve, ezt a községet életre hívták az emberek, hogyan és miként lehetne ezt megőrizni. Ebből fakadó az a szándék, hogy ne menjen az enyészetbe egy olyan épület együttes, amely épület együttes most jelen pillanatban Kossuth utca és Rákóczi utca sarkán fekszik, egyébként remek frekventált helyen fekszik, és viszi magával a svábok örökségét, egyedüli épületként ő rendelkezik, ez az épület rendelkezik Szárazkapu bejáróval. A jegyzőasszony az előbb súgta a fülembe, hogy közmű és egyéb. Én személy szerint, amikor a Limit Kft. Kiküldte a szakértőjét, akkor meg kellett mennem megmutatni az épületet, nyilván kívülről, mert nem vagyok tulajdonos benne, tehát nekem nincs ott jogom bent lenni, de addig még a vizsgálat és a felmérés tartott, addig azért nyilván a Szárazkapuig bekukkantottam és szétnéztem, egy összközműves részről van szó, de ez most ebben a pillanatban mellékes is. Az a lényeg, hogy én arra kérem a képviselőtestületet, valamennyi tagját, mind a hetőnket, hogy ne zárkózzunk el, tartsuk melegen ezt az ajánlatot, és a módosítónak megfelelően maradjon tárgyalási alap. Olivier, parancsolj! Köszönöm szépen, és nagyon örülök neki, hogy ezúttal a polgármester úr és az én véleményem egyezik. Polgármester úr hasonlóan gondolkodik erről az ingatlanról, mint én. A tájház valóban egy nagyon olyan, ez az épület pontosan olyan helyen van ebben a faluban, ami egy tájház kialakításának ideális lenne. Jelenleg ugye az önkormányzatnak semmilyen tulajdonrésze nincs ebben az ingatlanban, az ingatlan állapota rossz, tehát elsősorban egy statikussal fel kell méretni, valójában mennyi pénzbe kerülhetne egyáltalán az épület megmentése is, és akkor még a felújításról nem beszéltünk. Először is azt szeretném kérni, még mielőtt én elmondanám a javaslatomat, illetve megismételném, hogy a jegyzőasszony a bizottsági ülésen tehát javaslatokat ismertesen röviden, gyorsan, mert úgy gondolom, hogy ott egyfajta irány kialakult. Jegyzőasszony, én a képviselő úrnak megköszönöm az irányító szándékát. Megkérlek, hogy a bizottság ülésen kialakult véleményeket már módosítóban elfogadtuk, de ha már a képviselőnek ez a kérdése, mert úgy általában 3 vélemény alakult ki, akkor azt próbáld meg elmondani. Parancsolj! Igen, a bizottsági ülésen 3 módosító javaslatot vetettek fel a képviselők, ebből 2 Bészki Olivér képviselő úrnak a javaslata volt. Ő elsősorban kérte azt, hogy vegye le a testület a napirendről. Elnézést, tetszene mikrofonba beszélni, nem hallja senki szerintem. Tetszene mikrofonba beszélni, nem hallja senki. Köszönjük. Terem, hogy ne hallja senki. Központi felvevő se hallja. Megkértem, hogy egyszer szó. Folytathatom? Köszönöm szépen. Tehát, Bészki Olivér képviselő úr első pontként kérte azt, hogy vegye le a képviselőtestület a napirendről ezt az adásvétel és ennek a tárgyalását, ezt egy igen, egy nem és egy tartózkodással elutasította gyakorlatilag, tehát egy igen, egy nem és egy tartózkodás volt az első javaslatra, a második javaslatban pedig Bészki képviselő úr kérte, hogy másodszorban a testület 3 millió forintot ajánljon fel ezért az épületért, a kötéssel, hogy a tulajdonosoknak ebben az esetben nem lenne kötelezettségük az ingatlan felújítása, illetve a közművekkel és a bérlórakkal sem kellene foglalkozni, hanem akkor ez maradna az önkormányzat feladata. Itt is egy igen, egy nem és egy tartózkodás volt. A harmadik módosítási javaslat pedig Dunai képviselő úrtól érkezett
aki azt kérte, hogy a polgármester úr tárgyaljon az eladókkal a vételi ajánlatokról, és egy 10 millió forint körüli összeget látott ő reálisnak arra vonatkozóan, hogy ennyit ajánlhatnak fel az önkormányzat erre, és ugye ebben az esetben nem kell a felújítással foglalkozniuk a jelenlegi tulajdonosoknak. Ez is egy igen, egy nem és egy tartózkodással. Jó, bocsánat. Jegyzi asszony, nagyon szépen köszönöm. Én szeretném azért, ha tisztán és világosan, mert ha elbeszélünk egymás mellett, akkor az úgy nem helyes, már csak bizottsági szinten sem helyes. Olyan ne hangoljon el, hogy ha valami létezik, akkor az nincs, ami meg nincs, az megvan. Lehet azon persze polemizálni, hogy mi a sok és mi a kevés, ezért vettem le a napirendi pontról, és kértem a testületet, hogy szavazza meg, és meg is tették, ezért köszönöm szépen. És csak annyit tettem föl, hogy a szándékot ne utasítsuk el. De szeretném rögzíteni, és kérem, hogy a jegyzőkönyvben rögzüljön, mert a csúsztatás az soha nem vezet hosszú távon jóra. Szeretném rögzíteni, hogy mind gázzal, mind vízzel, mind pedig csatornával az épületrész, azon része, el kell menni megnézni, azon része rendelkezik. Tehát a bal Csaba oldala nem rendelkezik, ebben neked igazad van, de a másik a száraz kapunak a bal oldala, tehát amit te mondasz, abban neked igazad van, a sarokrésznek a másik oldala, az nem rendelkezik, ott is bekukkantottam, ott egy család él most albérlőként, de a menetirány szerint a bal oldala, amelyik a Kossuth utcára van, a bal oldala, azt együtt is elmentünk megnézni, rendelkezik összközművel, tehát az a kérésem, hogy ami összközműves, az legyen összközműves, ami nem összközműves, az nyilván legyen nem az, és nem is arról beszélünk, hogy most mit ér, meg mit nem ér, és én a statikust is értem, meg mindent értek, tehát én ezt maximálisan azt gondolom, hogy ez így helyén való és rendben van, de ha már van egy ajánlás, akkor az ajánlást ne csípőből utasítsuk, és pláne ne csúsztatások alapján, hanem ha van egy ajánlás, akkor azt járjuk körül rendesen. Laci, parancsolj! Itt a közműves, tehát az, hogy összközműves, az nem volt kérdés, tehát ilyen, nem erről volt szó a testületülésen, hanem arról, hogy kaptunk egy egyszerűsített értékjelentést, ahol ugye a forgalmi érték kialakításában nem volt szempont az, hogy rendelkezik-e, mivel több tulajdonos van, többen használják ugye ezt az épületet, vannak-e almérők, és külön vízóra, külön gázóra, külön villanyóra. Bocsánat, elnézést, szeretném befejezni. Tehát ez nem tartalmazta ezt a kitételt. Én azért mondtam, hogy azt viszont tartalmaz, hogy majd visszaszerelik a gázkonvektorokat, meg a homlokzatot bepucolják, de az én meglátásom szerint ugye a forgalmi érték kialakításában ez egy nagyon fontos szempont, hogy ezekkel a külön almérőkkel, mérőórákkal rendelkezik-e az ingatlan. Én ezért kértem a bizottsági ülésen, hogy ez mindenféleképpen legyen tisztázva, főleg azért, mert több tulajdonosa van az épületnek, és hogy a fő tulajdonos, aki az órákat kezeli, neki van-e esetleg bármilyen igénye, elmaradt befizetések, elmaradt... Bocsánat, zavarok? Nem. Csak jó. Talán tiszteljük már meg egymásnak. Igen. Szóval én nekem csak ennyi volt, tehát azt nem vitatta senki, hogy nem összközműves az épület, egész egyszerűen csak annyi volt a kérdés, hogy almérőkkel, vízóra mérőkkel rendelkezik-e, mert hogy az ingatlan értékbecslő erre vonatkozólag nem ért semmit a jelentésébe. Köszönöm szépen. Laci, igen? Megadom a szót mindjárt Oliviernek is. Laci, elpolemizálgatunk olyan dolgon, ami egyébként az egyik oldalon létezik, a másik oldalon nem. Az adott megkeresésben az adott épület rész, mivel ez egy közös tulajdonban van, az adott épületrésze, mely önálló lakrész, rendelkezik nem almérővel, hanem rendelkezik rendes hőmérő gázórával, rendelkezik vízórával, és be van kötve a csatornarendszerbe. Ezt mondtam az előbb Drágának, hogy a másik oldalában ő neki van igaza, mert ha a Szárazkaputról elindulunk visszafele, a Rákóczi utca irányába, akkor az az épületrész viszont nem rendelkezik. Tehát itt nem beszélhetünk almérőkről, meg a fene tudja milyen mérőkről, hanem arról beszélhetünk, hogy
valami összközműves, közműves, vagy egyáltalán nem közműves. De ebben ne nyissunk semmiféle fajta polémiát, mert személy szerint jártam kint, és veled is nagyon szívesen kimegyek a karácsony utáni napon, és megnézzük. Nem azt jelenti, hogy most nekünk azt kell eldönteni, hogy veszünk, vagy nem veszünk, vagy mennyi veszünk, hanem abban valóban lehet igazad, de én nem tudom pontosan, mert ugyan végigolvastam az értékbecslést, ő nem arra tért ki, hogy azt összközművesíteni kell, hanem arra tért ki, hogy mivel a benne lakó fiatalember, illetve család kiköltözött belőle, ezért karbantartás véget leszerelték magát a fűtő testet, elvitték kitakarítani. De azt kérte a limitkártyák a szakembere, hogy az kerüljön a visszaszerelésre. De az nem azt jelenti, hogy nincs ellátva gázzal, de még egyszer mondom, ezzel ne nyissunk polémiát, nézzük meg. Vincki képviselő úr. Köszönöm a szót, szeretnék rövid lenni. Ezt az ingatlan 11 millió forintért árult a tulajdonossal. Elképzelhetetlenek tartom, hogy ezt mi 14 millió forintért, mint az önkormányzat megvegyük. Ez az egyik, amit szeretnék mondani. Várj, ez is tovább egy pillanat, nem csak egy pillanat, bocsánat. Ne fejezem be. Módosító indítványt szeretnék hozzáfűzni ehhez a napirendhez, ez minden jogom megvan, úgy gondolom. A képviselőtársaimat kérem, hogy szavazzunk erről. Osztatlan közös tulajdonú ez az ingatlan, nincsenek itt almérői, statikailag nincs felmérve a ház. Jelenleg lakhatatlan állapotú, tehát helyre kell állítani. Ez az, amit tudunk, ez az anyagokból kiderül. Én azt szeretném indítványozni, hogy a polgármester urat hatalmazzuk fel arra, hogy egy ellenajánlatot tegyen a megkapott ajánlatra. Ez az ajánlat tartalmazza azt, hogy 3 millió forintos ajánlatot tesz az önkormányzat. Nem kérünk a jelenlegi tulajdonostól semmit, nem kérjük, hogy újítsa fel, nem kérjük, hogy bármit csináljon. Az ajánlat az ingatlan tehermentes tulajdonszerzésére vonatkozik. Ennyi pénzért ez úgy gondolom nem rossz üzlet az önkormányzatnak, hogyha később meg akarjuk vásárolni a több ingatlan részt, ez egy jó indulópont. De az, hogy ezért 10 millió forintot fizessünk, azt én abszolút nem tudom támogatni. Tehát az, hogy tájázat kialakítunk, az nagyon jó gondolat. 35 millió forintból felújítással együtt igen, lehet, hogy 40, de az, hogy 120-ért csináljuk meg, vagy nem tudom mennyire jön neki, hogyha ezt most 10-ért megveszünk, 20-ért felújítjuk, és ez csak az ingatlan negyede, ebben nem vágnék bele így. Tehát ellenajánlat, képviselőtársaink gondolják át, erre nyilván a tulajdonos reagálhat egy újabb ellenajánlattal, a polgármesternek megadjuk a lehetőséget a tárgyalásra. Kérem, támogassák módosító indítványomat. Köszönöm. No, a módosító indítványt fel fogom tenni szavazásra, de azért a jelenlévők és a kamerák, elsősorban a Városi Televízió és a Szeged.hu kedvéért szeretném rögzíteni, hogy a Szeged megyei jogú város IKV-jánál alkalmazásban lévő képviselőtársam megint csak egy picikét csúsztat. Ugyanis felháborodva felhívott a család, személy szerint azért késtem egy pár percet, ezért elnézést kérek, jogos volt az észrevételed. Felhívott a család és azt mondta, hogy Imre, a szavamat adom, soha az életben az az ingatlan hirdetve nem volt. Ott van, nézd már oda. A Balla Csabáék valóban mutogathatod egyébként. Az internet, várj egy picit, az interneten, pillanatot kérek, drágán kérlek. Kérlek, szépen kérlek. Hócot csinál saját magad. Drágán kérlek. Ott a hirdetés. Ott a két házról a hirdetés. Mind a kettő ingatlan hirdették. Ne beszélj már butaságot. Drágán, ne kiabálj, kérlek. Nem kiabálok. Nincs mikrofonom, azért mondom hangosan. Ja, értem, jó. Drágán, neked elsősorban csak az ingatlan. Én értem, hogy a képviselő miket mutogat. Feltette az adatokat az internetre, az, akit érint, ez nem az én dolgom, és nem a jelenlévőknek a dolga. Ezt szeretném, hogyha rögzítenénk, és szeretném, hogyha rögzülne a televízióban és a VTV-ben. A család majd a megkeresést jogi úton megteszi a képviselőre szemben, ugyanis ők kitartanak az álláspontjuk mellett, és kitartanak amellett, hogy az a része, a Balla Csabáik része igen, az a része soha nem volt, de még egyszer mondom, mivel ott várj egy picit, ismeritek egymást, beszéljétek meg, most nem engem akarja meggyőzni. Az a lényege neki, hogy majd a Facebookon nyilvánosságra hozott személyes adatok és a többi dolga miatt képviselő úr majd megkapja a reakcióját, utána meg majd valamikor egyszer nem tudom még kicsodák, valamilyen szinten majd meg fogják mondani, hogy igen vagy nem, volt vagy nem volt. Én a családot arra kértem,
hogy legyen szíves, ha ők úgy gondolják, hogy nekik igazuk van, én nem tudom, hogy igazuk van, legyen szíves, rendezze azzal az emberrel, aki állítást tett ővelük szemben. Ha a képviselő úrnak van igaza, akkor a család bukta a per, ha a családnak van igaza, akkor a képviselő úr bukta a per. Ennyire egyszerű a dolog. Egyébként pedig jelen állapotunkban ma, ezen a testületi ülésen nem az összegszerűség a tétel, mivel már ezt szavaztuk, hanem egyáltalán ennek az ügynek a megvizsgálása. Na most, mivel a képviselő úr, ne kiabáljunk, mivel a képviselő úr feltette egy módosító javaslatot, én a képviselő úr módosító javaslatát, ez az ellenajánlatos és a többi, én felteszem szavazásra akként, hogy aki a képviselő úr módosító indítványával nem ért egyet, azt kérem készfeltartásra szavazza meg. Köszönöm szépen. Ellene ketten. Aki a képviselő úr ajánló vagy módosítójával nem értett egyet az jegyzőkönyvnek, szeretném mondani, és a kedves közönségnek a gratuláció miatt köszönöm szépen. Szeretném mondani, meg fogom adni önnek is a szót, amikor majd eljön az ide, szeretném mondani, hogy 5-en elutasítottuk a módosító indítványát, 2-en pedig továbbra is fenntartják a módosító indítványokat. Azt kérem a 2 képviselőtársamtól, teljesen barátilag, legyenek kedvesek a családdal felvenni a kapcsolatot, és legyenek kedvesek megbeszélni, hogy most így volt-e, vagy nem volt-e így, hogyan volt. No, tehát gyakorlatilag nem engem kell, pillanatot kérek, látom, pillanatot kérek, mindjárt megadom a szót a képviselő úrnak. Tehát arra kérem tisztelt képviselőtársaimat, hogy amennyiben tisztázatlan kérdést vélnek fölfedni, akkor legyenek szívesek az adott címen, ugye nem Budapest megyei jogú városban élünk, hanem Újszent Iván községben 2147 fővel. Legyenek szívesek felvenni a családdal a kapcsolatot, tisztázni ezeket a kérdéseket, legyenek szívesek megnézni, elvitatkozgatni egymással, és januárban, amikor ezt ismét tárgyaljuk, akkor majd lehet tisztább képből kiindulni. Olivia, szeretném még szólni, parancsolj. Köszönöm, utolsó hozzászólást szeretnék. Ezt a hirdetést, Timovics Gábor hirdetését, ezt minden Újszent Iványi látta. Azért az beszédes polgármester úr, hogy ő nem látta. Köszönöm. Képviselő úr, én tiszta szívemből gratulálok ehhez az oknyomozó hozzáálláshoz. Eszvetlen, én nem is tudnám Csak gondos gazdaként áll. Köszönöm szépen a... Jó? Micsoda? Gondos gazdaként áll a falu vagyonában. Ezt nem tudtam. Nem? De majd tudni fogom. Hát jó van odafigyelni, nem sütőről, hanem beszél a rátérünk a gondos gazdaként arra, ami a... Igen, viszem a szénát a laktanyából, ugye? Az is gondos gazdag. Hogy én ellopom a szénát a laktanyából. Azt hittem, azt akarod. De majd arra kitérünk. Drágám, szépen kérlek, én nem tudom, hogy mi ez a széna ügymellövés. Nem, bebizonyítom neked, és azt mondod, hogy nem tudod, akkor azt mondom mindenki előtt, hogy hazudtál. Jó? Tehát érted tisztán, amit mondtam? Szénaügyről nem tud semmit. Én azt mondom, ha te azt mondod, hogy nem tud semmit a szénaüggyel kapcsolatban, velem és a szénaüggyel kapcsolatban, akkor is mindenki előtt azt mondom, hogy hazudsz. Jó? Vegyük jegyzőkönyvbe. Így van. Az a kérdésem, hogy mivel Dragán egy picikét mérges, ő sem tudja pontosan, hogy miért, de semmi ne csinálj velem bohócot, tudom miért vagyok mérges, ez az ügy miatt is, hogy azt mondod, hogy nem hirdették ezt, hogy a család azt állította, hogy nem, ott vannak az írásos dolgok, hirdetések arról, ott van a Binszki képviselő úr kezében. Ne vitatkozzunk, mert mindjárt azt mondom, nem ide tartozik. Akkor a másik témát majd megbeszéljük, jó? Kettesben, így van. Ott is azt mondom, és elmondom szó szerint, hogy miről van szó. És majd a gazdag különben is. Drágán, a következő kérdésem van hozzád. Egy. Nem kell kérdés, semmi. Folytassuk meg, mindjárt Babazsó lesz. Kérés, kezdődik a Babazsó. Kérésem. Te nem azon emberek közé tartozol, aki mutogatva beszél, te úriember szoktál lenni, velem szemben nem mutogassál, mert szerintem nem. Azért, hogy ne véletlen a János, vagy esetleg a jegyzőasszony magára vegye, azért úgy rád mutatok, hogy te rólad van szó.
És ebből ne legyen harc. Menjünk tovább, mert a Szegedi Televízió érdeklődve veszi ezeket az attrakciókat, és gondolom, hogy a Szeged.hu-nak a szerkesztő újságírója, mivel itt látom a teremben, és tisztelettel őtet is köszöntöm, bizonyára szépen be fog számolni ezekről a kis oda-vissza adok-rapokról. No, felteszem szavazásra a napirendi pontot. A módosító indítványt megszavaztuk, de magát a napirendi pontot, hogy megszavaztok. Tehát a módosító indítvány, megkérem, legyenek kedvesek. Megkérem, legyenek kedvesek. Legyenek szívesek. Megkérem önöket. Tehát a módosító indítványát a képviselő úrnak Képviselő úr. A módosító indítványát a képviselő úrnak elutasítottuk. A napirendi pontot akként kérem szavazni, hogy Újszentvány község képviselőtestülete fogadja be a hozzá beérkezett megkeresést, és folytasson a tulajdonossal a jövőben tárgyalás, a végső szerződéskötés esetleges céljából kifolyólag. Aki ezzel egyetért, kérem, hogy készfeltartásra erősítse meg. 5 igen, ellene tartózkodott. 2 tartózkodás mellett 5 igen szavazattal a napirendi pontot elfogadtuk. Ki fogom értesíteni karácsony után a családot. Arra fogom kérni, hogy bármely képviselőtársam, ha jelentkezik, akkor álljanak a rendelkezésükre, és bármely Újszentvány lakó, ha érdeklődik, akkor álljanak a rendelkezésükre, és ha vannak félreértések, nyilván lehetnek, akkor azokat próbálják meg tisztázni. Szeretném megköszönni Újszentvány község valamennyi lakójának, hogy az újságunkban, amely szolgálja Újszentvány község amely szolgálja, legyenek kedvesek. Én köszönöm szépen a tapsot, azt úgy veszem, hogy rám nézve pozitív, biztos, hogy a hölgy az új osztáson sokat forgatja az újságot, és élvezettel olvassa. Deszre nem jut el, lehet. De hagyjuk az újságot. Térjünk a napirendre. Ebben az újságban értem az Újszentvány község, legyenek kedvesek, legyenek szívesek. Nem vagyunk sokan, és olyan zajjal vagyunk, mint hogyha több százan itt ülnének. Legyenek szívesek az újszentíványi havonta megjelenő lapot szeretettel forgatni, a benne foglalt tartalmakat legyenek szívesek olvasni, szerintem igen, hogy is mondjam önöknek, példaértékű lapot sikerült kiadni, és azért hozom fel az újságot, legyenek szívesek. Nem hagyjuk Kodó úrat maguktól. Legyenek szívesek, a kamerás úr is, aki Szabó Dánielnek szokta magát becéztetni, mert már megkérdeztem tőle, hogy hívják, és azt mondta, hogy ő a Szabó Dániel. Legyen én tőlem, lehet, engem nem zavar. Semmi probléma nincs, hogy ő Szabó Dániel, hát legyen, Isten meg a kavics. Szeretnék az olvasóktól ezúton is elnézést kérni, mert lapzárta után érkezett meg a döntés a játszótér ügyében, és szeretném elmondani önöknek, hogy a kérdéseknek egy nagyon nagy része pont a játszótérrel kapcsolatban jött, és olyan, mintha egy picikét úgy nehezen ment volna át a kommunikáción, a rendszeren keresztül a játszótérnek az ügye. Szeretnék néhány pontot rögzíteni, és ez már a testületülés utáni része. Szeretnék néhány pontot rögzíteni. A játék, tehát maga effektív a játék, az 3 évente felülvizsgálatra szorul. Ugyanúgy, mint mondjuk egy érintésvédelem, és ezeket meg kell vizsgáltatni. Kb. egy hónap ezelőtt jegyzőasszonnyal valamennyi jegyző Magyarország
megyénkben, de Magyarországon is így van egyébként, és polgármesterek kötelezően össze voltak a kormányhivatalba hívva, és a következőre hívták fel a figyelmünket. Az idei évben sajnos történt Észak-Kelet Magyarországon egy nem kívánatos baleset egy kislánnyal, és sajnos elvesztette az életét, mégpedig amiatt, mert a játék az felülvizsgálat utáni volt, és nem szolgálta a balesetmentes foglalkozást. Hát én már tájékoztatlak benneteket a közmeghallgatásban. Jó, a következő ég, vagy föltájra emelni, maradjunk Szent Ivánok. Miért kaptunk 600 000 forint büntetést? Azt mondta nekem, arra vagyunk kíváncsi. Drágám, ne beszéljetek már így egymással. Ne beszéljetek már így egymással, szépen kérlek. Bejött egy, azt fogom mondani, bejött egy rakáskép, el szeretnék odáig jutni. Egymást meg ne bántsátok, hát Újszentváni emberek. Az időt akarja rövidíteni, maguk meg nyújtani. Elnézést, akkor a mostani játszótér le van zárva? Folytatom. Vagy felületvizsgálva, hogy 3 évet Folytatom. Nem a szőreg, a Deszki mondja, nem maga. Asszonyom, szeretném önnek folytatni. Nem jön semmilyen verőlegény, meg Szabó Dániel, kedves nejét is arra kértem, hogy legyen szíves egy picikét Imre, nem húzzuk az időt. Picit pörgess föl, nem kell a 18. megyében mi történt. Maradjunk itt a faluban. 18. melyik? Hány megye van? Drágán, szépen kérlek. Tehát mivel Újszentvány község lakossága érdeklődő e-maileket és megkereséseket küldött, ezért kénytelen vagyok ezzel foglalkozni, mert ezt megkérdettük. Na most lapzárta után jött meg a döntőbizottságnak a döntése, és szeretném ismételten felhívni a jelenlévők figyelmét, és mivel a kamerák is veszik nyilván teljes Újszentvány figyelmét, hogy piacgazdaságban már csak úgy működik, hogy egyik cég megtámadja a másik cégnek a papírjait. 3 darab mérnök úr volt kint 1,5-2 hónappal ezelőtt, és kijegyzetelték a Ház Kft-nek az összes anyagát. Majd ezt követően csináltak mérnöki számításokat, és a mérnöki számításokból kihoztak egy számukra kedvező anyagot. Ezt már nem a helyi bizottsághoz, amelyben szerencsés módon nem vagyok benne, a közbeszerzési szakember irányítja, nem a helyi bizottsághoz küldik, hanem az állam által fenntartott közbeszerzési döntőbizottsághoz. A közbeszerzési döntőbizottságon is mérnök emberek ülnek, és ők ezt az egészet újra számolták, majd azt mondták, hogy helyt adnak annak a cégnek, amely a másik cégnek a számait megkritizálta. Na most a közbeszerzési szakembert, jogászorat én kértem, benne az újságban vele egy cikk, kértem, hogy legyen szíves, vegye fel az Újszentvány önkormányzattal a kapcsolatot, és legyen szíves nyilatkozni arról, hogy amit a döntőbizottság kihozott, azért, mert ő dolgozott ezzel, és tegyük úgy, hogy büntető, azt, mivel ő neki van szakvizsgája, jegyzett szakember ugyanúgy névjegyzékben, mint mondjuk egy ügyvédi kamara, van saját biztosítása, ezt nyilván nem Újszentvány község fogja benyelni, hanem maga a közbeszerzést megbízott szakember. Erre természetesen olyan sok mindent nem is nagyon tud tenni, mert ő a döntőbizottságnak ugye a részese volt, és ez a döntőbizottság hozta ki azt az eredményt, amit egyébként ők jogosan akkor meg is indokoltak. És még egy mondatot a játszótérnél. Az új törvény január 1-től lép életbe. Január 1-től van a felülvizsgálati kötelezettség. Zárva lesz, igen asszonyom, le lesz zárva, és nem csak azt, hanem a többit is. Fel fogunk kérni január 1 napjában szakembert, aki meg fogja vizsgálni, és amelyikre rámutat, ezeket majd kijelölik, hogy kik lesznek azokat a játékokat el kell távolítanunk, legyen az épp a fotballpálya hátulján lévő játék, vagy legyen az esetleg utcán bárhol elhelyezett játék, ami mondjuk önkormányzat által van elhelyezve. Ami magánszemély által van elhelyezve, azt nyilván nem. Tessék csak kérdezni? Majd le lesz zárva. Mikor volt legutoljára felülvizsgálva a játékok állapota? Mikor telik rá a 3 év? Mikor időszerű felülvizsgálni?
Január 1-től lépett életbe ez az előírás, fog életbe lépni, ma karácsony előtt vagyunk, keressük azokat a dokumentációkat, nyitott kapukat dönget, és örülök neki, hogy ezt a kérdést feltette, ugyanis olyan papírokat tudom, hogy tehát január 31 határidő, mindjárt adok egy szót a jegyzőasszonynak határidőmet, mindig érdekesen keresünk olyan papírokat, amelyeket egy picit a múltba nyúlnak, mert azok éppen vagy megvannak, éppen vagy nincsenek meg, de a jegyzőasszony egy mondatot tud a játszatérről mondani, parancsolj! Az összedzői értekezlet alkalmával kifejezetten a főispán úr felhívta a figyelmet, hogy minden Csongrád megyei önkormányzat január 31-éig kap egy megkeresést, amiben igazolni kell az összes játék, illetve ilyen konti eszköznek a felülvizsgálatának a meglétét. Ezt a jelentést január 31-ig megküldenem a főispán úrnak, erről már írásos anyag is van. Az első körben természetesen az óvodával meg a bölcsödével kezdtem ezeknek az adatoknak az összekukázását. Azzal kapcsolatban jó hírem van, azok felül vannak vizsgálva. A Sinkó Edina intézményvezető azt, hogy megtette időben ezt a felülvizsgálatot. Elnézést, bocsánat, én nem ezt kérdeztem. Én azt kérdeztem, hogy korábban, tehát hogy mikor esedékes a 3 évente a felújítás. Tehát az, hogy 2024. január 31-ig be kell bizonyítani, hogy megvan, az nem azt jelenti, hogy akkor telik rá 3 év. Nem, hát ezeket is nekem be kell szerezni, de még itt tartok, hogy az óvoda bölcsödénél tartok, a Petőfi utcai játszótérnél. Én már ugye 22. augusztusában kezdeményeztem, hogy ezt le kellene zárni, mert nincsenek olyan állapotban azok a játékok, megnéztem a csavarokat, meg minden, de azoknak a rendbehozatala az nem meg. Akkor az elmúlt másfél évben nem merült fel önökben az a kérdés, hogy a játszótér állapota megfelelő biztonságban. Dehogy nem, hát ezért akartuk már sokkal hamarabb ugye a közbeszerzést is. Tehát gyakorlatilag még csak lesz, tehát majd 2004. januárjában lesz, és azóta meg Bodó Imre fölhoz egy olyan példát, hogy valahol meghalt egy kislány. Nem, azért mondta ezt a polgármester úr, meg főispán úr is erre hivatkozott, hogy az ellenőrzés ezért ez van a fókuszában jelen pillanatban a kormányhivatalnak, ezért kezdte innen a polgármester úr. Tehát nem tudjuk, hogy mikor voltak utoljára felülvizsgálva a játékot. Tehát igen, az a kérdés, hogy 2022, ugye július óta történt-e akkor bármilyen jellegű felülvizsgálat, kerestek-e meg cégeket a játszótéri eszközök felújításával kapcsolatban, történt-e árajánlatkérés, legalább 3, vagy pedig volt-e olyan cég, aki olyat jelentett ki, hogy ezeknek az eszközöknek a felújítása gazdaságtalan? Eleve az engedélyeztetés. Értem én ezt a kérdést, és röviden le is fogom ezt a kérdést zárni. Január 31-ig nem csak mi, január 31-ig nem csak mi, minden önkormányzat Magyarországon kell, hogy ezt vagy bemutatja, vagy leszerelteti. Azt, hogy előttünk Putnik Lázár vezetése idején. Én most az elmúlt másfél évről beszélek, ne tessék Putnik Lázárra hivatkozni, én erről a másfél évről beszélek. Tudták, hogy mit vettek át elméletileg, és mivel a faluban elég nagy portavalt az, hogy ez a játszótéri, illetve az új játszótér majd megépül-e és meg lesz-e, illetve a jelenlegi mennyire használható. Ha ezek a játszótéri eszközök életveszélyesek, akkor miért nem történt a másfél év alatt legalább egyetlen egyszer lezárva ez a játszótér? Történt-e árajánlatkérés, és volt-e, aki azt mondta, hogy ezek az eszközöknek a javítása a gazdaságtalan? Kedves kérdező, a következőt szeretném pontosan válaszolni. Nem érdekel, hogy mi lesz január 31 után, eddig mi történt ez ügyben? Én olyan szép csendesen végighallgattalak téged, most meg annyira föl vagy lángol, vagy még olyan. Mennyit beszél? Gábor, parancsolj! Mielőtt elmennem bármilyen más irányba ez a játszóteres történet, jegyzőasszonynak a munkáját szeretném segíteni. A sportpályán található kondipark, az a Royal Kert Kft-től lett megvásárolva, tehát azokat a szerződéseket keressék.
A játszótér az a Na ide Süss Kft-től került megvásárlásra, és a Szegedi Precíz Kft. Végezte a felülvizsgálatát. Remélem, hogy tudtam segíteni. Gábor, én szeretném megköszönni. Január első napjaiban szeretettel várunk be, és annyi kérdésem van hozzád, mivel nagyon régóta ismerjük egymást, hogy segíts nekünk ezt ott elő is vadászni, és amennyiben ezt megtaláltuk, már pedig biztos meg fogjuk, de nem azt mondtam, hogy nincs, biztos meg fogjuk találni, akkor hitelesen január 31-ig a kormányhivatalnak, mert tudjuk, véletlenül sem azt akarom mondani, hogy ki a hibás, hogy ki nem. Elindultunk abba az Nem, Gábor, nem akartunk elindulni. Itt Jegyző asszony elmondta az előbb a beszélgetés során, hogy január 31-ig kell bemutatni. Január 31-e az még egy picivel több, mint 30 nap. Én megköszönöm a hozzászólásodat, nagyon segítő, ezért hála és köszönet. Meg fogjuk nézni, meg fogjuk keresni, és a segítségedet, ha kérjük, akkor mindenféleképp az a kérésem, hogy állj hozzánk pozitívan. Szeretném még folytatni. Az volt a válasz, ezek szerint a Gábornál, hogy ez létezik és megvan, és nem, én arra szerettem volna arra a kérdésre szerettem volna választ kapni. Arra a kérdésre szerettem volna választ kapni, hogy az elmúlt másfél évben, ha ezek az eszközök életveszélyesek voltak, milyen lépéseket és intézkedéseket tettek annak érdekében, hogy ezt megszűntek. Tisztelettel kérdezem én, hogy ezek az eszközök, ha meg, ezt senki nem mondta, hogy életveszélyesek, a Gábor pillanatot kérek, a Gábornak a ha nincs meg az előző papír, hogy mikor lett felülvizsgálva, akkor önök sem tudnak semmit az állapotáról. Szépen kérem. A Gábornak a szavaiból én a következőt veszem ki, és Gábor, köszönöm szépen, azt veszem ki, hogy szépen elsorolta, hogy ez a cég is megcsinálta. Ezek szerint ezek meg is vannak, senki egyetlen mondattal nem állította, hogy ezek a játékok életveszélyesek, szerintem nem hangzott el ilyen. Több egy ugyanilyen adatszolgáltatás, amit most kér a kormányhivatal, pontosan nem fogom tudni megmondani a dátumot, 17, 18, 19 magasságában egyszer már volt egy ilyen, tehát az adatszolgáltatás miatt meg kell, hogy legyen száma, a szerződés és a felülvizsgálat. Biztos, hogy meg is van, és annyit szeretnék még a Gábor... Annyit szeretnék még a Gábornak a gondolataihoz hozzátenni, hogy itt volt egy szigorítás, mert 5 év volt ez a felülvizsgálat, azért lehetett, hogy én számolom, ez a 17-es dátum, amelyet most 3 évre levittek, és ez január 1-ig, január 31-ig kell ezeket a régi bizonylatokat beszerezni, és utána kell mindenkinek kötelezően felülvizsgálatot kezdeményezni a saját játékainál. Hozzáteszem, hogy Újszent Iván esetében, mindjárt pillanat, Újszent Iván esetében, de szerettem volna egy picit még tovább menni, mert van egy temetői kérdés is, ami nagyon izgató. Játszótérre, de még? Akkor hölgyet, parancsoljon. Olyan kérdésem van, hogyha január 31-ig kell ezt a bizonylatokat írni, akkor január 31-ig bármilyen derödnök hallhat itt, vagy lesz lezárva? Hát azt mondjam, én nem tudom, hogy ön végigülte itt ezt az eddigi időszakot, csak én senki nem mondta, hogy életveszélyes vagy nem. Nem lehet életveszélyes, ha a Gábor azt nyilatkozza, hogy egyébként ezek a felülvizsgálatok megtörténtek. Na, menjünk egy lépés odébb, mert itt most menjünk egy lépés odébb, mert a temetőt is kell. Egy kérdés. Játszótér. Drágán, szépen kérlek, egy kérdés, játszótér, parancsolj. Az előbb említetted a pályázattal kapcsolatban, egyik pályázó, darálok, hogy gyorsan teljen az idő, vagy ne teljen, mindegy. Tehát egyik pályázó bepereli a másikat. De én mintha olyasmit láttam volna, hogy valóban volt egy bírósági döntés, amelyben az Újszentiváni önkormányzatot 600 000 forintra büntette, az a bírósági határozat, plusz 300 000 forint eljárási költséget. Itt kérdezem a képviselőtestet, akár téged és akár a jegyzőasszonyt, hogy lehet szólítani, volt-e ilyen határozat, kapott-e ilyen határozatot az önkormányzat? Tehát a 600 000 forint, tehát még egyszer tiszta legyen a kép, amit az önkormányzatnak címeztek. 600 000 büntetés plusz 300 000 forint, jól mondom, eljárási illetékköltség.
Konkrétan, nem más, csak Drágám, ez van. konkrétan válaszolok neked, ez van a határozatban. De nem is lehet a határozatban más, mert az önkormányzat a pályázatnak a kedvezményezette, a kiírója, és az önkormányzat a törvény értelmében szellemiségének megfelelően köteles közbeszerzési szakértővel szerződést kötni. Benne van az általatok nagyon szeretett és olvasott Szent Iváni naplóban. Szépen le van írva. Benne van. Nincs benne. a 600 000 lapos. Na azért, mert az... Drágám, hát közben jött azért tettünk bele betétlapot. A betétlapon sincs rajta. Drágám, szépen kérlek. Nézd csak. Szent Iváni napló, dr. Géci József önkormányzati És nincs benne. Csak persze, hogy nincs, mert ez lapzárta. De most konkrét kérdés. Kell az önkormányzatnak fizetni 600 000 plusz 300 000 vagy nem? Kinek kell azt a 600 000 befizetni? Melyik pályázónak, vagy melyik a kedvezményezetnek kell? Akkor az az önkormányzat, vagyis Újszent Ivánnak kell kifizetni most cirka 900 000 forintot, a kettőt összeadjuk. Drágám, tehát én már az előbb szépen elmondtam, csak úgy látom, hogy nem biztos, hogy nem Nem értettem, ezek szerint. Pedig ezek szerint olvastad, de semmi probléma. Tehát elmondtam, hogy a közbeszerzési szakértő, dr. Géci úr, törvény előírja, hogy ezt meg kell tennünk, meg kell fogadnunk, ugyanúgy, mint egy jogász, be van a névjegyzékbe véve. Elmondtam. Rögzítettük. Utána elmondtam, hogy felelősségbiztosítással kell, hogy rendelkezzen, és természetesen amennyiben jelenleg úgy néz ki, a határozat még nem jogerős, majd ha jogerőre emelkedik, mert még addig még a házkárt is megtámadhatja, tehát várjunk egy picit, és nem bennünket támadnak a másik céget. Tehát majd amikor jogerőre emelkedik. Jelen pillanatban úgy néz ki a helyzet, hogy mikor ő el akar számolni az önkormányzattal, akkor ott természetesen ezt a kijövő bírságot, amit te mondasz, hogy bírság, amit nem küldhetett Géci Józsefnek ki a hatóság, mert nem áll vele jogviszonyba, azt kiküldhette Újszentán község önkormányzatának. Újszentán község önkormányzata jogviszonyban áll dr. Géci Józseffel, aki közbeszerzési szakértő. És innentől kezdve ő, amikor bekívánja nyújtani a teljesítés igazolását, természetesen akkor az a teljesítés igazolásban levonásra kerül az abban szereplő probléma, vagy éppen nem probléma. De most per pillanat ez még nem jogerős, jelen pillanatban még visszatámadhatja a másik céget, a Ház Kft. Is. Hozzáteszem, hogy az én álláspontom szerint ezt már nem fogja senki megtenni. Szerintem ez január 12-én jogerőre fog emelkedni. És amikor jogerőre emelkedik, utána történik szépen egymással az elszámolás, de mivel az állam Géci Józseffel nem áll jogviszonyban, ő nem tudja Géci Józsefnek ezt elmondani, ő elmondja nekünk, mi pedig jogviszonyban állunk a közbeszerzési szakértővel, mi pedig szépen az ő apanázsából ezt rendezzük. Ez ennyire jogilag így köteles, hogy megtegyük. No, játszótér után egy picit foglalkozzunk temetővel. Maradjunk még egy picikét a temetőnél, mert a temetőt azt kérték tőlem, én ezt lezárom, köszönöm szépen az érdeklődő kéznyújtásokat. A temető... Képviselő úr, képviselő úr. Ez közmeghallgatás, nem? Közmeghallgatás. Nem testületi ülés, hogy megadott elveszett. Képviselő úr, a bohóckodás vagy a kiabálás az kettő. De Imre, ez közmeghallgatás. Azért van, aki nincs itt, az nincs itt, aki itt van, hadd mondja el a kérdését, Imre. Ne csinálják te feltette a kérdését írásban és e-mailben, azokra nekem kell válaszolnom. Kérem, hogy a jelenleg nem adtam meg a szót, egy pillanat. Személyeknek tartsa tiszteletben, akik megjelentek, azokat is. Miért jöttünk el? Az úr hátul fél órája jelentkezik, a másik úr 20 perccel. Tehát a következővel én is szeretnék hozzászólni, polgármester úr, 4 mondatot összefoglalva, hogy csak annyit szeretnék, hogy azért van ez a felháborodás, azért van ez a nagy érdeklődés, mert ugye az előzővezetés 125 millió forintot megnyert egy új játszótérre. Önök másfél évig semmit nem javítottak meg a meglévő játszótéren. Az eredeti határidőt nem tartották be, december 31-én 2 év múlva kellene átadni. Ráadásul, amit majd talán tavasszal átadnak, az fele akkora lesz körülbelül, mint ami eredetileg volt. Polgármester, ezért van ennyi kérdés, ráadásul nem válaszol a konkrét kérdésekre, amit a drágán föltett kérdés, hát ne arra, ugyanez egy mellékterelő válasz volt. Abban a határozatban,
fönn van a közbeszerzési hatóságnál, nem az van írva, hogy Géci József köteles ezt kifizetni, hanem az újszerűen hivatala, az önkormányzat. Az, hogy önök áthárítják, az egy dolog. Szeretném a képviselő... Én azt szeretném, hogy átadom a mikrofont, hogy sokkal könnyebb lesz. Képviselő úr, én a mai ülést, legyen Imre, közmeghallgatás fél órában, Imre, ezt tartsd magad, nem a bóckodásnak ez közmeghallgatás, nem testület. Ez most jelen pillanatban úgy nézem, ez kettő együtt van, jelen pillanatban úgy nézem, hogy Gabi, megkérlek, visszaleszes. Megkérlek. Szeretném ezt a bohóckodást, amit képviselő úr elindít, ezt szeretném, hogyha lezárnám. Ez a színváltás meg, ez teljesen az. Szeretnék egy kérdésre válaszolni, mert arra kértek, hogy foglalkozzak a temető ügyével. Szeretnék a temető ügyével foglalkozni. Az egyik megkeresés nincs jogot lezárni. Az egy, hogy ne lenne? Nincs. Közmeghallgatás van. Jegyzőasszony, legyen szíves, nyilatkozzon. Közmeghallgatás van fél órában. Ott találta, tessék megtenni a kérdést. Remélem a időben helyeznek egy ládát, egy nap alatt azért raktak ki ládát, hogy a kamu levelek benne legyenek. Egy nap alatt előtte. Akkor a következőről szeretném a tisztelt jelenlévőket tájékoztatni. A készfeltételt is nyugodtan légy kedves. Köszönöm szépen. Gabi, te is tenne nyugodtan. Nem teszem le, mert így illendő. Jó, mivel én úgy nézem, hogy átmegyünk egy portalan, megint csak személyeskedő, Binszki úr felugráló fénybeszélgetésbe. Én megköszönöm a nyílt testületülés és a közmeghallgatáson való részvétel. Legyenek szívesek a kérdéseiket beletenni az urnába. Arra kérem önöket, és arra kérem Regen barátomat is, hogy a 4. gyertyagyújtáson, ahol Betlehemből jön a láng, a szeretet lángja, vegyünk részt. Ezért zárom le az egészen békés, áldott békés karácsonyt kívánok mindenkinek. Köszönöm szépen, és megköszönöm a jelenlétet már csak azért, mert ez a személyeskedés drágán a leghatározottabban visszautasítom. Köszönöm szépen. Én is, amit bóckodásnak nevezem. Szépen hogy bóckodásnak, és elmenekülsz az emberek előtt. Csinálod a hazug videóidat, a mi pénzünkön. A hazugultságot, a mi pénzünkön. Szégyeld magadat.